Küldőgyűlés tartott a Szabolcs megyei Agrárkamara. Az országban ez a legnagyobb létszámú szervezet, ezért minden probléma hamarabb jelentkezik, mint az ország többi részén, közölte Rácz Imre, a kamara elnöke. Az elmúlt időszakban foglalkoztak többek között az országos jégelhárító rendszer kialakításával. Hatástanulmányokat készítettek, és országos szinten is itt fogalmazták meg az első ötleteket. A közelmúlt sikerének gondolják, hogy Fazekas Sándor földművelésügyi miniszter visszavonta a permetező gépek ellenőrzéséről szóló rendeletet. Legharcosabban küzdöttünk a növényvédő gépeknek a felülvizsgálatáért, ugyanis ez, úgy érezzük, hogy egy jogtalan terhelés lett volna a gazdálkodóknak. 45 és 65 ezer forintért akarták ezeket a gépeket, eszközöket bevizsgálni. És ha csak összehasonlítjuk, hogy a még erőgép vontassa ezt a permetezőgépet, az 11.800 forintba kerül, és 5 évre kap elővizsgálatot, és ezt az erőgépet sok másra is lehet használni, nem csak permetezésre, akár szállításra, szántás, tárcsázás, vetés vagy bármire, és mi úgy gondoltuk, hogy túlzás lenne ezt ráterhelni a gazdálkodókra. Az Agrárkamarának a mostani visszavont költséges vizsgálat helyett van egy 10.000 forintos vizsgaprogramja. A következő lépés, hogy ezt elfogadja a minisztérium. A rendezvényen a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara szakmai főigazgató helyettese a gazdákat érintő pályázati lehetőségekről beszélt. Jövőre egyszerűsítik a pályázati feltételeket a közvetlen és a terméshez kötött támogatások igénylésénél is, így könnyebben juthatnak majd plusz forráshoz a gazdák. Összesen a vidékfejlesztési program az 1300 milliárd forint, ugye ebből a legnagyobb halmaz az elment az úgynevezett agrárkörnyezetgazdálkodás és ökotámogatásokra, amiknek egyébként az előleg kifizetése pont a mai holnapi napon fog megkezdődni. 6800 termelő fog mintegy 15 milliárd forint értékben alkági előleget kapni, és akkor ugye ez az egyik nagy halmaz, a másik nagy halmaz pedig az úgynevezett beruházási támogatások, ezek 4-500 milliárd forint, de ebből elég sok az, ami az élelmiszeriparhoz, és kötődik, bizonyos részek kötődnek a kertészet, az állattenyésztéshez. Ezekről a döntés, az reméljük, hogy néhány hónapon belül meg fog születni, hogy kik kaphatják meg ezeket a támogatásokat. A megyei Agrárkamara is segíti majd a helyi gazdákat. Többek között a falugazdász hálózatban szeretnének szaktanácsi szolgáltatást indítani, de a kertészeti gépbeszerzési pályázatoknál is számíthatnak majd a szervezetre a gazdák.